esett, meghalt, forrára. A forgószél felkapta hangait, szétszórta egyik országféltől a másikig, a poratomok repültek ide-oda, sok kihullott a külső országokba. Jutott belőlük a tengeren túlra is, úgy szétszórták őket a viharok. Ez elesett óriás hangvának egy atomja voltam én is. Múltra emlékező, jelent érző, jövőt látó, tehetetlen korszak. Hajtott a vihar engem is az ország egyik szélitől a másikig. Sokszor kimehettem volna. Mindig visszatértem a határól, nem bírtam elhagyni ezt a földet. Eszembe jutott a déli bábos róna. Láttam az éji pásztortüzet, hallottam a távol furjaszót. A sötét zöld dombon ült a mélyarukán. Ki tudja, vajon ki? És hányan vannak oda eltemetve? Eszembe jutott a rengeteges hegylánc. Kis fehér falvak látszottak ki belőle. Ki tudja hányan, és miért sírnak, hogy keservesen az esti harangszóra. Eszembe jutott a fényes, zajos város. Miért, hogy a lakai most mind zárva vannak? Sokan, kik boldogan, úri kényelemben laktak egykor itt. Ki tudja hol, merre, végtelen utakon, erdőben, a varban, úgy magújrosnak most. Kerülve a napfény és az ember arcot. Eszembe jutott a tüledező csárda. Népes falu végén ott áll egy rongyos, őszhajú cigány, szomorulott át zokogó címbarlán. Ott iddogálom, mélyen lehúzza szemére karimás kalapját. Ne húzd azt a rótát! Kiáltott cigány. Ki tudja, mi volt összeomlóban a rótát? Apai ház. Láttam messziről a zöld ablakregyűröket. A háztető a fülfű rózsái sárgultak. A kapun belül rugatott a vén házikán. A csendes utcán egy páros ember megyünk. Távol az éjjű ötkiáltása hallik. A fáradt ember benéz az ablakon. A szobában egy nő ül, egyedül, s a Bibliából olvas. A fáradt ember ismét tovább. Ez a fáradt ember úgy hasonlít hozzám. Eszembe jutott a gyászos, búsongó nő. Éj lába mellett ott ül elmély lázba, fejét kezével tartva. Gondolatai messze, messze hordják vágyakozó lelki. Keresztül sivatag avar pusztaságon, csalítos erdőkön, idegen városokban, millió emberi arc közül keresve az egyet, akit megláttál el. Hirtelen egy forró csók éri lehajtott kezét, egy ismert hang nevét mondja ki, felrezzenve szétnéz. Senki sincsen közel. Az éjjel lámpa csendesen. És a kísérő emléket nem hagytak tovalemben. Valami veszni kényszerítő vár, valami holtkoros szépülés visszahajtott felkeresni a déli városonát, és a rampaterhen magas nyilvánat. Bejárni hegyet és völgyet, a futó folyamok partját, felkeresni a kis fehér őfalmakat, elvándorolni a nagy zajos városig, messziről megnézni félkönbe vonult tóját, palotáit. S ha az éj leszáll, végig rohózni a harmadat utcákon, mint ki tudtogatni nyolcs. Benézni az ismert házadokat, meglátni a gyászos, búsongó nőt, ami éjlámba mellett állatlanul álmodsz. Jó éjszakát mondani. Azután felkeresni a legelső
első bőrönő, legyen velem, amit van. Láttam a leégett városokat, miknek lakosaik egymástól fértükben nem mernek hazatérni. Láttam a fekete ruhású nőket, egyiknek férje a csatában veszett el, másiké fogva, harmadikért nem tudni hová lett. Mennyasszony, ki özvegy lett, mielőtt nő lehetett volna. Nőt, ki csatatérről csatatérre járt, kereske az eltemettek között, mire veszett férjét. És férje, kit nője elhagyott, elfeledett, s máshoz adta magát. A bújdosó honvéd, ki bénán jött el a csatából, az üldözött polgár nevét eltagadta. A megfogyott család, a koldussá lett nép, az álhírterjesztő sarlatán, a sírok az útfélen. Mindezeket a hozzájuk kötött borongos emlékeket elmondja, leírja. Titkos vágyalmakban sorvadoz ez a nép. Ha elmondom egyes korjelei után, lesz orvos ki ezeket meggyógyítsa? Vagy talán mindaz, amit leírok, már nem egy beteg korjelei többé, csak egy gonckés alájukott halott anatómiája. Megengült a lég, vidul a határ, s te újra itt vagy, jó gólyomodár. Az úcska fészket megigazgatod, hogy a kikölthest pályhess magadod. Csak vissza-vissza, meg ne csaljanak család napsugár és sírópatat. Csak vissza-vissza, nincs itt igár, az élet fagyva van, s meg nem nevet. Ne járj a mezőn, temető van ott. Ne menj a tóra, a vértől áradó. Toronyletőkre nézvén nyughelyet, tüzes üszökbe léphetsz, úgy lehet. Házamról jó pernyőt szorkodol, de melyiken tudsz fészket rakni, hol kétségbeesés és ne hallanál alól, s nem félhetnél az ég villámítól. Csak vissza-vissza, délszigetje vár, de boldogabb vagy, mint millió madár. Neked két hazát adott végzeted, nekünk csak egy volt, az is elvész. Repülj, repülj is délen valahol, a bújdosókkal ha találkozol. Mondd meg nekik, hogy pusztulunk, veszünk, mint oldott kéve, szép jó nemzetünk. Sokra sír, sokra magbörtön borul, kik élünk, járunk, dúsan szóltanunk. Van, aki felkél és sírván, negyenunkon keresünk, túl a tengeren. Amely asszony meddőségért eped, szüle nem szokókolt magzat felett. A vén lelke örömmel eltelik, hogy nem kell élni már sok ideig. Beszéld el, ó, hogy gyalázat rám, nem elég, hogy mint tölt kiváradám. A kidőtt fában örülő szullakik, a honfi honfira városolik. Testvér, testvér, apád fiú elad, mégis ne szólj merről ajakad. Nehogy ki távol sír a nemzeten, meg utána is kénytelen legyen. Thank you.
kormánynak sok kísérletet kellett járnia. Ezek voltak a halálos beteg krízisének napjai, amiből egyedül a sors kezében volt minden esemény, emberekében semmi. Amiből senkinek sem volt egy holnapra való gondolatja, mert hisz az egyetlen és utolsó terv ez volt, időt nyerni. Elhúzni, halasztani a határozó csatát hetekkel, hónapokkal odább. Ez volt, mi egyedül megmentheti az enorm távolságra szétszólt magyar seregeket. De ezen hetek hónapjai alatt az időhalasztásnak mennyi rémmel, mennyi riasztó balesettel, percről percre közelgő veszély fenyegetéseivel kellett szembenézni azoknak, kik a jövendő eseményeket vezették, de a jelenet nem diszponálhattak. Ilyen helyzetben volt akkor a magyar kormány. Minden oldalról körülvéve fenyegető előttől, és semmi oldalról sem biztosítva a védelem. E szorongó helyzetben ismét megragadta Kossuth kedvenc eszméjét, a néptermelés. Egy napon tehát a Városház téren népgyűlésnek hirdetve, Kossuth maga szóval. Egészen más népgyűléseket láttak azok, ki Kossuthot Kecskemét, Csongrád, Szentes, Vásárhely és Szegeden hallották szorongolni, hogy még egy-két nem volt a halad 80 ezer fegyveres férfi mozdult ki a Korbátvár ellen. Ott minden is utóbb a spantérimon fogadták ronogó zászlókkal, s hasonló tábori zenével a szólókot, akikről azt mondták, hogy 2000 innovassal keresztül mették a dolgokat is. Ott 10-20 ezer néptömeg fogadta, koszorúzott emelvények váltak, s a fölállott egyszerű közszombér ruhában, hosszú, lentő, fekete kollal kalapján, alig királyokat szóltak lábai elé, és fénylős emberek hajoltak le kezei csoportig. Nem így ellenzemben! Már maga a népség egészen másfajta, mint a Tisza mellékiek. Mosságosan komoly, egész a rossz kedvűségig nyúzat, vitéz, kitartó, de nem kedvenkedő, nem felrobbanó. A parancsolják helyt áll és csatát, de ha csak tisztatják, azt hiszi, hogy nem sürgetés a dolog és válaszolni. Vámolni, kiabálni, demonstrálni nem való, de ahol tenni kell, fanatizmussal küzd a szóval egyébként kezdve a családapáig, és megmutatva Lipánnál és az emlő partokban a vörös pálinkás nemzetőség. Kezében óriásostával áll az idő és sostár egyre. Világokat szed és sostár ki vidáman és nem keseregve, s búsul csak az, aki kihullott. S aki kihull, megérdemelte. Az kocsút az idő nem szánja. Baszott nemzetek, hűlt világok, történetek, mi az más vágyok, halálra való, s nem elérni. Szólj a proféták új szavába. Nem, kik mertek tagadni múltat, de kik nem maga a jövőnek. Mindig azok, akik kiküldanak. Világok, népek, édes eszmény. Fonnyadtak, és összezsugorodtak. Így szól az új proféta ének. Az Úr, az idő áll örökké, de elmúlnak a renyhe népek, s velek együtt a tisztalótok. Ó, aszottak és benenteltek, s ó, magam is faj sorson osztán. De igazság szerint hullunk ki a kegyetnek óriásostán. Kedvét, nem történ az időnek.
Te lennem. E kettő kell nekem. Szerelmemért feláldozom az életet. Szabadságért feláldozom szerelmemet. Az árnyolc az 48 adi képe, az Úristen lehagyított a földre, onnan nézte egész Magyarországon, mint a csónak menne a szép pusztáron. Magyarország körös körű füstön, Kossuth Lajos szent áruját bőre, maga fújja az angyali trombitát, harcba hívja Márciusi nap nagy a te hatalmad, s magyar március, magyar forradalmat nem gyújtottál rám 1000 évig mégsem. Ültünk örökkön jeges szenvedésre. S verje meg az Isten a berejtékünket, verje meg veréssel egész életünket, ha tovább tengődünk ilyen kápolt árván. Csókunkat a szánkban, álmunkat a párnán, gyermeket ígérő legszebb ingerünket, verjen meg az Isten, verjen meg bennünket. Verje meg a tettünk, verje meg az álmunk, dunai-tiszai régi megállásunk, verje a múltunkat, verje a jövőnket, s betyáros magunkból elkövetkezőket, ha el nem tipoljuk, kik utunkat állják, magyar márciusunk minden akadályát. Verje meg, ha van verő Isten, aki csak egy kicsit ózsdit akar itten. Mert itt kárhozat van. Itt le kell gyilkolni mindent, ami régi, 1000 éves holmi, mindent, ami senyveszt, mindent, ami árul, s etelközt teszi meg hű magyar határot. Ószágtartók népe most ront ellenünkbe, fiatal március. Most nézz a szemünkbe, s úgy adj erőt, sugarat, hatalmat, amíg híven hiszük ezt a forradalmat. Nekünk forradalmas mindenfutó óra. Gőgös, gazdag óra, s gazdagod zsidóra haragszunk, s vagyunk egy azon haraggal, nem ki sem mondható gyilkos indulattal. Mert a világ siet, és most kerül gyűlőre. Érdemesek vagyunk, illetve s jövőnek. Büdös úrszak, pénzszak sehol így nem kábít, minden! Változásért és újért kiállt itt. A papok tömjényük gőgösebben rázzák, mindezek halálos sorson magyarázzák. Petőfi szavánál van szükség jobb szóra, mindent meglátóra, mindent fölrúgóra. A fényes március csatasorba állít. Végre talán eljött Hússorosan. Márciusi nap nagy a tevelésed.
csodatevő szív te megérkezésed. De akard végre, hogy mi is akarjunk, de akard végre, hogy csúnyán ne halljunk. Thank you.